Üdvözlet mindenkinek, ez az Andrews City Life pénteki stratégiák tartalma. Akik rendszeresen követik az oldalt, már megszokhatták, hogy péntekenként vagy egy valós idejű, vagy egy körökre osztott stratégia van a kínálatban. Ez alkalommal pedig a Warcraftnak egyik feldolgozását hoztam el. Még mielőtt a Dune rajongók elkapcsolnának, a Dune-t azt folytatni fogjuk, de most egy 2 hétig Warcraftot fogunk játszani, és utána majd a Dune a Harkonnen házzal fog visszatérni. Most azt találtam ki, hogy kicsit rotáljuk a tartalmakat, hogy ne legyen unalmas. És milyen érdekes dolog, nekem az első 2 játék élménye még a 80-as évek végén, 90-es évek elején a Dune, illetve a Warcraft volt. A kép egy kicsit megtévesztő, mert nem a Warcraft 3-mal fogunk játszani, hanem a Warcraft 2-nek egy felújított változatával. Ez egy mod, amelyet a Lorecraft Design gondozásában vehetünk a kezünkbe, és akkor tudjuk játszani, hogyha a Warcraft 3 Reforged is a birtokunkban van, tehát maga a mod az teljesen ingyenesen letölthető, ide be is linkeltem alulra, hogy hogyan tudod letölteni, és a Warcraft 2-t fogjuk játszani, a Warcraft 3 motorjával megtámogatva. Maga a Warcraft 2 egyébként egy közel 30 éves játék, hiszen 1996-ban jött ki a Warcraft 2 Tides of Darkness, de ez a tartalom nagyon is élő, hiszen ennek a kis cégnek a gondozásában 2024. januárjában jelent meg a Warcraft 2 Orc kampánya, úgyhogy most ebbe fogunk belenézni. Terveim szerint ezt az első szint, ami 4 darab pályát fog jelenteni, 2 hét alatt fogjuk lejátszani, utána pedig visszatérünk a Dune Spice Wars-szal, de már a Harkonnen házzal fogunk játszani, utána megint Warcraft 2, és így tovább, amíg a Dune-ben mindegyik házat be nem mutatom, illetve amíg nem játsszuk végig a Warcraft 2-nek a kampányát. Előjáróban azt tudom mondani, hogy a fiúk itt is nagyon jó munkát végeztek, és nagyon jól érezték a Warcraft univerzumnak a lényegét. És ennek köszönhetően úgy gondolom, hogy végre a Warcraft RTS része is újra a régi pompájában tud ragyogni. Ez az Andrews City Life pénteki stratégiák tartalma, a Warcraft 3 motorjával megtámogatott Warcraft 2 játékkal, jön a főcím, és utána kezdünk! Kezdem akkor azzal, hogy nagy dilemmába voltam, hogy hagyjam-e ezt az intrót úgy, ahogy van, vagy beszéljek alá, aztán az utóbbi mellett döntöttem, mert ez az intro, ez 2 videóból áll, és nem kevesebb, mint 28 perc, és egyébként meg maga az intro teljes hosszúságában, és zenével, illetve párbeszéddel együtt hozzáférhető gyakorlatilag akármelyik Warcraft 2 remake gameplay videóban. Beírod, ide fölülre föl is írtam azt, hogy Warcraft 2 Tides of Darkness remake a YouTube keresőbe, és akkor ott teljes hosszúságában meg tudod hallgatni. Azt gondolom egyébként, hogy maga ez az intro 28 perces, már ez is mutatja, hogy mennyire megvolt a lelkesedés a Warcraft 2 felújítóinak készítői szempontjából. Viszont azt is gondolom, hogy aki az én közönségem, illetve aki erre a csatornára feliratkozott, az szereti, hogyha van valamilyen háttér az adott játékhoz, úgyhogy én most megpróbálom nagyon röviden összefoglalni a Warcraft univerzum lényegét. Teszem ezt mind azért, mert amikor egyik haverommal pár évvel ezelőtt elmentünk a Warcraft filmre, akkor hiába volt jó az a film, de nem értette.
És még nekem is kapkodnom kellett a fejemet, hogy pontosan ki kicsoda, nem is meglepő ezek után, hogy nem lett folytatása ennek a filmnek. Úgyhogy aki nincsen képben erről az egész univerzumról, az nem biztos, hogy érteni fogja azt a játékot, hogy miért történik itt az emberek és az orkok közötti csihi-puhi, illetve mik a játéknak a céljai. Annak ellenére, hogy ez egy valós idejű stratégia, tehát lehet ezt úgy is élvezni, hogyha te nem tudod a hátterét, szóval, hogyha téged nem érdekel ez a több mint 25 perces háttér bemutatás, akkor nyugodtan előre tekerhetsz a videóban, 30. perc körül már kezdem a játékot, de szakaszoltam is a videót, úgyhogy így is meg fogod tudni találni, viszont azt gondolom, hogy érdemes meghallgatni ezt a kis képbehozót, amit most a Warcraft 2 Remake intrója alá készítettem, mert ezzel próbálok egy kicsikét közelebb hozni a Warcraft 2-nek az univerzumához, illetve közben kommentálni is fogom a képen látható történéseket. Most itt éppen az orkok egyezkednek, nagyon leegyszerűsítve, hogy ki legyen a főnök, és majd ez az Orgrim Doomhammer lesz, aki az alfahím lesz, és ő lesz, aki az emberek elleni háborúban majd dicsőséget próbál szerezni, ami praktikusan azt jelenti, hogy megpróbálja szolgasorba taszítani, illetve kiírtani a játékban az emberi fajt. Ebből is látható, hogy ebben a játékban is érvényesül a klasszikus jó fiú, rossz fiú felosztás egy pici csavarral, értelemszerűen a jó fiúk az emberek, a rossz fiúk pedig az orkok, de a pici csavar az arról szól, hogy az orkok azok eredetileg nem voltak olyan rossz fiúk, eredetileg nem ezeket a marcona izomembereket kell elképzelnünk, hanem egy békés sámánisztikus kultúrát, amelybe azonban körülbelül 5000 éve a még nagyobb rossz, az igazi főgonosz, a lángoló légió belerondított, és Kil'jaeden, a csábító, megbabonázta az orkok egyik legjobban megbecsült fő sámánját, Nerzult, és Manoroth Veremúr király mocskos vérét megitatva vele, az ork harcosokkal, egyfajta démoni vérátokkal fertőzte meg az egész fajt, és a velük egy bolygón élő Draenor második népe ellen vezette őket. Innentől kezdve lettek az orkok ekkora brutális nagy állatok, és innentől kezdve lett az a céljuk, hogy mindenkit kiírtsanak a világban, aki nem ork, kifejezetten az embereket. A Warcraft 1-es részében ez már részben sikeres volt, mert az első háború elhozta az emberek egyik legnagyobb várának, erődítményének, Azerothnak a bukását, és akkor most a második részben pedig a Lorda Eron ellen fordultak. Amiket itt láttatok, emberi hajókat, ezek pont azok a hajók, akik Azerothból Lorda Eronba menekülnek. Az orkoknak azonban nem lesz olyan egyszerű dolguk, mert hogy legalább még 6 darab emberi királyság van, ami védekezik, és hát előbb-utóbb majd kénytelen kelletlen össze is kell fogniuk, hogy ezek ellen a teremtmények ellen sikeresen felvegyék a harcot, hozzátéve, hogy az orkok amúgy annyira, mint láthattátok, nem lennének gonoszak, csak gonoszszá váltak, tehát ez rögtön egy ilyen érdekes csavart ad a történetnek. Azt is lehet látni, hogy mint az óvodások éppen veszekednek itt azon, hogy az egyik vissza akarja kapni a farkasát, akkor a másik is vissza akarja kapni a farkasát, és akkor most még itt egy kicsit kötekednek is, hogy te miért kaptad vissza a farkasodat, ami lovagoltál, én meg miért nem. Szóval van az orkokban egy kicsi infantilizmus is, amellett, hogy eléggé gonoszak. Viszont egy nagyon izgalmas fajnak számítanak, és valószínűleg ezért is kezdték inkább az orkokkal ezt a remake-et, mert hogy egy változatosabb népnek számítanak, és amúgy is van az orkoknak egyfajta reneszánsza.
már maga a Warcraft film is inkább az orkokról szólt. Ugrottunk egy színt, és most egy börtönben vagyunk, ahol Cho'Gall és Gul'dan együtt raboskodnak. Cho'Gall az egy orcs, egy igazi izomagy, ővele annyira nem kell foglalkozni, Gul'dan viszont az ork nép mondhatni, hogy örökös elárulója. Miután Ner'zhul egy kicsit túltolta a biciklit a mészárlásokkal, az egykori mestere ellen fordult, és így próbálta az orkokat összefogni. Ez annyira nem sikerült, hiszen börtönbe került, viszont volt egy felbújtója, ő pedig nem más volt, akit itt ebben az álomszerű jelenetben Gul'dannal szemben látjuk, ő Medivh, a meglehetősen nagyképű varázsló, ki úgy gondolja, hogy több mint ember, több mint varázsló, de arra kiválóan alkalmas, hogy időközönként belekavarjon a dolgokba, és egyfajta fantasy Otellóként rosszat akarjon. A Warcraftnak a világát nagyon gyakran hasonlítják a Gyűrűk urának a világához, és nagyon sok hasonlóság van benne, nem lehet nem észrevenni akár a névbeli hasonlóságokat sem, mint például Khazad-dûm és Khazmodan, vagy akár az orkok és az emberek ugye teljesen megegyeznek, mint két fő faj a játékban, illetve a Gyűrűk urában. Egyébként a Warcraftról is van film is, könyv is, képregény is, szóval ez egy igen gazdag univerzum, de sokszor akár egymásnak ellent is mondanak, nem is beszélve a World of Warcraftról, ami a fiatalabbak számára ismerhető, és amire speciálisan én nagyon haragszom, ezzel nem lesz egy népszerű vélemény, de nagyon haragszom rá, mert azzal, hogy 2004-ben megjelent a Warcraftnak az MMORPG változata, a WoW, azzal tulajdonképpen ezt az RTS részt kinyírták, pedig ez annak idején, és még a Warcraft 3 idején is egy nagyon-nagyon innovatív dolognak számított. Szóval vissza a jelenetre, tehát Medivhről azt kell tudni, hogy ő szereti megkavarni a szószt, és a Gyűrűk ura párhuzamot azért hoztam föl, mert hogy hasonlít Gandalfhoz, Gandalf is szereti mindig megkavarni a dolgokat, de a motiváció az természetesen teljesen különböző, amíg Gandalf jóindulatúan, jó szándékkal szól bele az eseményekbe, addig Medivh egyértelműen rossz szándékkal fog belekavarni a dolgokba, és ez természetesen mindig valaki, de nem ő számára rosszul fog elsülni, úgyhogy ezért mondtam, hogy ő a Warcraft univerzum Otellója. Itt éppen az egyezkedés arról szól, miután Medivh a szokásos módon jól felnyalta a saját maga egóját, hogy Gul'dannak azt ajánlja, hogy amennyiben sikerül Sargerasnak a sírját megtalálni, akkor még nagyobb erőhöz tud jutni, mint amivel Kil'jaeden valaha is rendelkezett, és hogyha sikerül ezt a sírt megtalálnia Gul'dannak, ennek a varázslónak, akkor még hatalmasabb erő jut a birtokában, mint ami valaha volt. Itt azonban ebben az álomszerű jelenetben belerondít egy emberi hős, Khadgar a mágus, illetve Lothar a harcos, akik itt mindjárt le is nyomják Medivhet, de hát Medivh az tulajdonképpen örökké él, szóval akkor itt már visszajutunk a rögvalóságba, vagyis a börtönbe, és ezzel Gul'dan fel is ébred a tetszhalott állapotából, vagyis a hetek óta tartó kómából. Viszont szembesülnie kell tettének következményével, hogy elárulta az orkfajt, úgyhogy hamarosan Orgrim Doomhammer színe elé kell járulnia. Amíg pedig ezt az aggancsos varázslót, akinek minden testrészéből is karika lóg ki, Doomhammer színe elé viszik, addig elmondanám, hogy azt hiszem, hogy ebből is láthatjátok, hogy a Warcraft univerzumában a személyes célok mennyire fontosak. Tehát szemben a Dűnével, ahol inkább a birodalmi logika érvényesül egy-egy
szereplőnek a döntéseiben itt nagyon keményen a személyes célok, a hatalom megszerzése, az árulás, valamint a másiknak az oly módon való lenyomása, hogy abból az adott szereplő minél nagyobb hasznot húzhasson. Tehát ebben a vonatkozásban azt tudom mondani, hogyha mondjuk a többi már itt bemutatott, illetve majd a későbbiekben bemutatandó fantasy játékhoz kell hasonlítanom, akkor a Warcraftnak a világa valamivel sötétebb, mint a Dűnének a világa, pontosan azért, mert itt inkább a személyes célok motiválnak, a Dűnében pedig a birodalmi logika, illetve a birodalmi logikán túlmenően is van egy nagyon erős vallási vonulata, ugye ott várják a Mahdit, aki majd Paul Atreides lesz, várják a megváltót, a megmentőt, akit nagyon komoly hatalommal és képességekkel ruháznak fel, és a Dűnének van egy igazi hőse. Ezzel szemben a Warcraft univerzumában egy kicsit jobban a személyes célok motiválnak, így aztán minden szereplőjének van többé-kevésbé hibája is. Viszont a Warcraft univerzuma nem olyan sötét, mint a Starcraft univerzuma, ahol van egy egyértelmű gonosz, a Starcraft univerzumában ezek a zergek lesznek, akik teljes erővel mindent megpróbálnak elpusztítani. Itt a főgonosz, a nagygonosz az igazából csak háttérből irányítja a dolgokat, és az orkokon keresztül próbálja, legalábbis a Warcraft 2 játékban az emberi fajt kiírtani. Itt is vagyunk akkor, ahol Gul'dan és Orgrim elkezdenek egyezkedni. Szokásos módon ugye Orgrim Doomhammer úgy van vele, hogy most itt meg fogja szabadítani a fejét a nyakától Gul'dannek, és már készül is a végső csapásra, de Gul'dan fel tud valamit ajánlani, és Gul'danről tudni kell azt, hogy nagyon-nagyon jó meggyőző képessége van, illetve természetesen megígéri azt, hogy majd ő örök hűséget fog fogadni Doomhammernek, és teljes erejével, varázslatával, örök szolgálattal fogja támogatni Doomhammert. Aki ezt nem igazán hiszi el, de Gul'dan meggyőzi arról, hogy hát ide figyelj öreg, egyedül te nem győzhetsz, hanem mindenképpen kelleni fog az én segítségem, az én mágia, tudásom, és ugye felhasználva a Medivh-től kapott információkat, ami nem mondja el pontosan, hogy ő mit tervez, de azt elmondja, hogy én még nagyobb hatalmat fogok tudni neked adni, illetve hogy a warlockok nélkül, akik az orkoknál a varázslóknak felelnek meg, és már a Warcraft 1-ben is egy jelentős szereplői voltak a játéknak, szóval ezek nélkül, a teremtmények nélkül te nem fogsz győzni, és éppen ezért én segíteni fogok neked, mondja Doomhammernek, és akkor ez meggyőzi végre ezt a Marcona ork alfa hímet abban a vonatkozásban, hogy meghagyja Gul'dannek az életét. De nagy valószínűséggel, bár az ork harcosok többsége kissé együgyű, de azért Doomhammert nem ejtették a fejére, tehát ebből az arcból is lehet látni, hogy azért ő pontosan tudja, hogy Gul'dantől mire számíthat. És anélkül, hogy elspoilerezném a dolgot, annyit tudok mondani, hogy a régi magyar mondás, miszerint nem zörög a haraszt, ha nem fújja a szél, az itt is érvényesülni fog előbb-utóbb. Ez volt tehát a rövid és szubjektív képbehozó a Warcraft univerzumáról és az ork fajról, és akkor kezdjünk végre játszani. A pályák megnevezése és célja egyébként abszolút megegyezik az eredeti Warcraft 2-vel, viszont jelentősen kibővített tartalommal fogjuk mindezt kapni. Az első pálya, amely a Zul'Dare névre hallgat, arról fog szólni, hogy nyersanyagok gyűjtögetésével készüljünk fel az emberek elleni háborúra.
Trumka, chieftain. Trumka, warrior. The Horde is preparing to launch an assault against the mainland of Lordaeron. Oberyn Doomhammer, war chief of the Orcish Hordes and ruler of the Blackrock clan, has ordered us to establish a small outpost on Lordaeron's southern shores. To secure the Zildare region, as Doomhammer demands, we will need to construct a barracks and several farms to feed the troops. Our success may help us determine the extent of the pathetic human defenses and what resistance they can offer against our forces. Kezdjünk is akkor neki az első pályának. Alapvetően nálam már ott szereztek a készítők egy piros pontot, hogy amíg mondjuk egy klasszikus Warcraftban az első pálya az egy ilyen inkább tanulós pálya volt, tehát hogy tanuljuk meg a játék alapjait, ugyanez volt még a Warcraft 3-ba is, itt már rögtön az elején belecsapunk a lecsóba, hiszen nem minden kihívás nélkül lesz ez a játék. Én egyébként ezt a kampányt normál fokozaton játszom, úgy látom, hogy így is van benne elég kihívás, de van ennél egyel nehezebb fokozat, az a nehéz, vagyis a hard fokozat. No, kezdjünk akkor fölfedezni, és nézzük meg, hogy mi van itt a környéken. Ugye küldetésként azt kaptuk, hogy építsünk disznófarmokat, ezek lesznek felelősek az élelemért, illetve barrakot, ahol egyelőre csak gruntot fogunk tudni képezni, illetve a fő küldetés az az, hogy gyűjtsünk össze 12 000 aranyat, illetve 12 000 fát. Azt gondolom, hogy az ilyen gyűjtögetős küldetések is klasszikusan Warcraft típusú küldetések, leggyakrabban itt találkozhatunk vele a Warcraft, illetve a Starcraft univerzumában. Nem véletlen, hiszen mind a kettőt a jobb sorsra érdemes, és azóta kb. Már többszörös felvásárláson átesett Blizzard Entertainment fémjelzi. Itt pedig, mivel a Warcraft 3 motorjával van megtámogatva ez az egész mod, ezért a Warcraft 3-ban már a hősök is nagyobb szerephez jutottak, mint a megelőző részekben, szóval tudunk nagyon jó kis asszeteket, eszközöket fölvenni, amelyek majd bővítik a hősünknek a képességeit, van, ami a támadási sebességet növeli, van, ami adott esetben gyógyítási lehetőséget ad hozzá, és így tovább, és majd ezeket remekül lehet használni, valamint az a 10 fokozat, amit a Warcraft 3-ban megszoktunk, az itt is működni fog, tehát 10 fokozaton keresztül lehet a tapasztalati pontok összegyűjtésével segíteni a hősünket abban, hogy minél keményebbé, erősebbé váljon, illetve minden egyes fokozattal egy-egy újabb varázslatot, illetve passzív képességet lehet neki kioldani. Építsük is meg akkor az első disznó farmot, mert ez nélkülözhetetlen lesz abból a szempontból, hogy peonokat, vagyis munkásokat tudjunk építeni, illetve a későbbiekben majd hadsereget is tudjunk toborozni. Utána pedig következhet a barrak, és akkor végre el is tudunk indítani hódító utunkra, de természetesen lesz itt egy-két nem várt nehézség is, azt majd mindjárt meg is látjátok. És akkor úgy látom, hogy lassan most már el is tudunk indulni. Work complete. És az első 3000 aranyat sikerült itt behúzni. Most már szerintem itt lesz az ideje barrakot építeni, We need more gold. mert valahogy meg is kell majd védeni magunkat. Work complete. Okidoki. Oké, akkor ezt is kijelzi, hogy melyek azok a peonok, amik napoznak. Illetve hát jelen esetben inkább fagyoskodnak. De az a lényeg, hogy nem dolgoznak. Be happy to. És azt pedig nem szeressük.
I can do that. Na nézzük. Van egy olyan Yes. érzésem, hogy a fa fog lassabban összegyűlni. Az aranyat kicsit ütemesebben tudják behozni. Aztán vannak itt ezek a disznók, amik igazából csak dísznek vannak itt. Meg nyuszika. Elég kis hegyes fülű. Work complete. Kész a barrak, és egyelőre gruntot lehet Yes. benne készíteni. A grunt az az Ready to orkoknak work. egy alapegysége. Okidoki. Tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy az emberi footmannek a párja, Work. csak valamivel erősebb. Ready to work. Brutál ork harcos, és képes arra, hogy fosztogasson. What do you want? Finom. Be Lassan happy to. szerintem az első 3000 arany is össze fog gyűlni. Your command, master. Itt van utok is, aki úgy látom, Work hogy complete. majd láncvillámot fog tudni Work complete. lőni. Ez egy elég hasznos varázslat lesz, mert egyszerre több mindent lehet vele megsebezni. What is it? És akkor már szerintem felpörögnek az események. Ó, szegény. Wolves, we're under attack. Hoppa. Find their den and put an end to these attacks. Na próbáljuk ezt. Yeah. Tud. Jó, gyorsan meggyepálták őket, és akkor most az lesz a feladat, hogy megkeresni a farkasok fészkét. Approaching. Akkor induljunk Work el. complete. Közben az első 3000 arany is megvan. Your command, master. What is it? I am here. És akkor ez úgy néz ki, hogy ezt a Potion of Healing-et, ezt csak saját gyógyítására tudja használni a Yes. Your hős, command, master. I can do that. míg ezt, a tekercset, ezzel már másokat is lehet gyógyítani. Yes. De úgy tűnik, mintha maguktól is gyógyulnának, ez jó. We need more gold. Something need doing? Na akkor most aranyra lesz szükségünk, Okie dokie. méghozzá sokra. Your command. What is it? I'll carve you up. Your command, master. Azt hiszem gyorsan meg kell találni itt ezt a All right. farkas barlangot, mert különben All bajok right. They're lesznek. destroying our city. We're being És attacked. ráadásul még az épületeinket is támadják. Ha? Approaching. Yes. Túl sokan vannak. Tell me. Moving on. Here. Na vajon hol lehetnek? Moving on. Approaching. Innét is jöttek, meg innét is jöttek, még az is lehet, hogy Alright. több ilyen Here. fészek van.
Approaching. Moving on. All right. Egyelőre még nem találom ezt a fészket, de mindjárt meg lesz. Here. Pedig innét jöttek. All right. Approaching. Here. All right. Moving on. Közben a szükséges arany meg már mindjárt összegyűlik. Approaching. Szerintem nem erre lesz. Here. Hanem inkább erre. Úgy érzem. All right. Approaching. Ez meg is van. Die. Ezek nem azok, We're being attacked. hanem ezek All right, egyéb men. Establish a teremtmények. base camp and prepare to move out. Közben pedig úgy tűnik, hogy az emberek is megérkeztek. Ami nem annyira jó, hogy még ezzel is kell majd törődni. Is it true, sir? Have the orcs really made it this far north? And the stories, if even half of them are true, how can we possibly És úgy defeat tűnik, them? hogy ők is bázis Calm yourselves and stay focused on our építenek, task. We are here to investigate the rumors of a tehát suspected akkor horde majd presence ezt a in the problémát Zuldare is region. kell kezelni. Now, Vicces, hogy annak see if you idején can a get that Warcraft fire going. 2-ben az első pálya mennyire könnyű volt, és hát itt úgy tűnik, hogy nem lesz ez olyan nagyon könnyű. Chieftain, there are human ships in the northern bay. Pedig azt We're hittem, being attacked. Damn. We're not prepared for this. We must put out the signifier immediately, or they will notice us from the ships. Scour the island, slaughter the humans, and don't let them warn the mainland. itt az ideje egy gyógyításnak. All right. We're being attacked. És azt a feladatot kaptuk újonnan, Zotto. Tell me. hogy el kéne oltani azokat a tüzeket, amiket az emberek gyújtottak, csak vajon hol gyújtották? Here. Ez a másik kérdés. Approaching. Lehet, hogy itt? Moving on. All right. Hát ez nem sikerült. Approaching. Attack. Here. Csak újabb vagy újabb teremtményekbe botlunk. Itt például most mondjuk a gnollokba, de ezeket le fogjuk nyomni. És én úgy látom, hogy viszont mivel van bőven pénzünk, Ethan. ezért tudunk építkezni. I'm here. What is it? Neked egy gyógyítás. Tell me. Command, Master. És már itt is vannak az emberek is. Yes, Hoppám! I'm here. Na jó, menjünk vissza a főbázisra, de lehet, hogy erre lesznek majd. Moving on. Your command, Master. Your command. Ethan. Az lenne az iszonyatosan jó, hogyha ketten egyre mennétek rá. Zotto. Látszik, hogy kijöttem a gyakorlatból, gyerekek. What is it? Here. Your command, Master. Közben viszont ő szintet lépett. Jó lesz ez a Devastate. Én meg tudok akkor tovább építkezni, mert szerencsére arany az viszont bőven van, és még a bányában is egészen szépen van. Here. Na szóval, hol vannak a farkasok?
Engem ez érdekelne. Közben már, minthogyha el is tűntek volna. What is it? Te meg gyógyulsz, főhőském, csak lassan. All right. Your command, Master. Moving on. They're destroying our city. Még egy kis farkas. Ez erőt kell gyűjteni. Mese nincs. Chieftain, I'm here. Your Aha, command, szóval ide Master. kellett volna jönni, Approaching. de akkor most már lehet, hogy kevesebb emberi Alright. erősítés fog jönni. Tehát ide jöttünk, eloltottuk a tüzet, és ezzel elvileg akkor kevesebb Moving on. emberrel számolhatunk. Mindegy, Your építetünk. command, Master. I am ready. És itt van utok. Utokat is fölgyógyítjuk. Ő meg mindjárt Want me to készen survey? lesz. És ő egyszer föl is tud támadni, Your command, Master. hogyha úgy alakul, hogy meghalna. What is it? Jó, Zotto. ennyien indulunk. Ennyien már elégnek kell, hogy legyünk. És akkor lenyomjuk a farkasfészket. Approaching. Your command, Master. For the whole. Innét jött, Here. I'll carve you up. They're destroying our city. meg a peonokat is Yes. macerálják. What do you your command, Master? I'm here. All right. Aha, Here. keresztül tudnak jutni az erdőn. Moving on. Ezt nem Approaching. tudtam. Approaching. Your command, Master. Nagyon szépre sikerült egyébként a látványvilág. Wow. Tell me. Itt a nagy macika. Azt a mindenit neki. Ennek még nem mennék neki. Here. All right. Your command, Master. De ha itt átmegyek, akkor mindenképpen neki kell menni majd a macinak is. Moving on. All right. Szerintem még a jövő zenéje. Here. Nem tudok bemenni. Yes. Your command, Master. Közben már egyre többen vagyunk. Ez jó. Eton. Csak szegény Black Hand Guard az What is it? alig él. All right. Your command, Master. Még jöhet szerintem, és mindjárt megvan az újabb 3000 fa. Tell me. Itt most az emberek vannak, Approaching. baj. Your command, Master. Fejtett meg. Ha történik, akkor kicsit szét lehet zúzni a védelmüket. I'm here. És szerintem, ha így tovább megyünk, akkor akadunk They're majd destroying our city. emberek Your táborára. command, Master. Tell me. Szétcsapják. Hát, ha itt a hordókban van valami All right. arany. Az For mindig jól jön. Lord. Here. Your command. Your command, Master. Hát itt sok esélyed nincs. Hoppá. Egy, I'll carve you még up. egy. low. For Lordaeron! Approaching. Közben úgy tűnik, hogy az aranybánya az Orcs! Arm yourselves! kezd kimerülni, de igazából, ha 400-ba kerül egy grunt, és nekem most van 17 000 aranyom, ez olyan nagyon nem érdekel. Még egy kicsivel több, hogyha te ezt Our föl gold tudod mine has venni. collapsed.
Akkor most már minden peon rámehet a fára. Work. What is it? Moving on. All right. Vannak egy páran. Attack! Here. For King Terenas! I am ready. I am here. Utok meghal, de ez nem akkora probléma, mert elvileg mindjárt föltámad. Ez is van. Csak nem teljes egészségben. Attack! Your command. The destroyer Egyet knows city. szétcsaptak. Jó. Farkassal Your nem master, probléma. I'll carve you up. És akkor itt ezt is lehet lebontogatni. Approaching. For Lordaeron! Ó, tehát ez 3-mal csökkenti a páncélját. Your command, És most úgy master. tűnik, hogy már csak a farkasokkal kell táncolni, illetve harcolni. What is it? Jó, ennek ennyi. Ennek is ennyi, de itt még biztos, hogy lesznek, úgyhogy Zottal. akkor gyere erősítésként. És az a kérdés, hogy tudok-e még farmot építeni, mert ha tudok, akkor fogok tudni I am here. gruntot is. Itt van egy új bánya, Moving on. Approaching. és ez 50 000-es. Itt pedig föl tudok venni egy-két dolgot. Here. Fát. Közben a grunt barátaink elindultak, Yes. és sikerült teljesíteni a egyik main questet. Work complete. Vagyis azt, hogy begyújtsuk a tüzeket. Ethan. What is it? Téged föl kéne tölteni manával. Want me to survey? Utokot meg élettel. Azt nem lesz, Loktar, te I'm dobd here. el. Te meg vedd fel, és már föl is vagy Tell töltve. me. Jobb egérklik kellett eldobni a cuccokat. Ami nem azt jelenti, hogy akkor ezek megsemmisülnek, csak What is it? letesszük őket a földre, és akkor a másik hős meg föl tudja venni. Na most már egy nagyobb erővel fogunk itt megjelenni. Orcs! Arm yourselves! Bizony, bizony, jönnek az orkok. A te régi mestered eljött, hogy új leckére tanítson. És akkor még egy. Arms! És nem engedtek többet, mint 50-et. És akkor most szépen egy katapulttal el is süllyedjük Humans have been ezeket a destroyed. hajókat. A First Blood az meg is van. Moving on. Excellent. We've made ready and scouted the area. Doomhammer will És úgy tűnik, hogy úgy nyerjük meg a küldetést, hogy a farkasokat még le se győzzük. Viszont most szépen bepakolnak, és akkor victory is yours. Nézzünk akkor egy következő küldetést. A kettes küldetés, ez nevéből adódóan ilyen rajtaütéses lesz, Darnhold közelében, ami egy ilyen
erődítés, és valószínűleg kiindulva a Warcraft logikájából újabb egységeket is fogunk kapni. I will inform our superiors about the capture of the troll leader. Keep a close watch on the prisoners, Commander, as there is no telling what vile schemes they are already hatching. Don't worry. My men know a thing or two about handling outlaws. Do not underestimate the forest trolls, for they are unlike anything your men have ever faced. I will leave you a dozen of my archers. Már épül is a bázisunk. Our scouts have confirmed that a band of human soldiers have captured a war party led by Troll Commander Zul'jin and have taken them to a secret prison near the outskirts of Durnhold Keep. Seeing an opportunity to place these captives in debt to the Horde, Doomhammer has commanded that we focus our efforts on liberating Zul'jin and his trolls. Once freed from the clutches of their human captors, we are to return them to the safety of their own encampment nearby. This raid upon the unsuspecting prison will strike terror into the hearts of those who would dare resist the Horde. És akkor az első feladat az, hogy építsünk barrakot, illetve építsünk, I can do that. vagy tréningezzünk, de mindig úgy fogom mondani, hogy építsünk. Még ez a régi megszokás, Be happy to. 10 darab gruntot, és az előző pályán összeszedett aranyat és fát azt ide is áthozhatjuk. És akkor ez arról fog szólni, hogy Zul'jint, aki egy troll harcos törzsfőnök, illetve a troll Axtbrúvereket, ami egy klasszikus egysége a Warcraft 2-nek, ki kell szabadítanunk. Something need doing? Work complete. Work complete. Nézzük, mi van a hordóban, illetve a ládákban. Most éppen semmi. Yes. I can do that. You Ti want? mehettek aranyászni, Something need doing? pedig fázni, és inkább ide közelebb. Ez kár, hogy torony még nincsen, de szerintem majd előbb vagy utóbb lesz. Illetve az orkoknak egy speciális képességük, ez a fosztogatás, amivel a peonok, a gruntok és majd a későbbiekben az ogrék is tudnak élni. Ready to work. Ami igazából nem is ogre, mert az csak a Shrekben volt ogre, ez orange. Dabu. Your command, Master. Swarmer. Szóval ez a fosztogatás, ami azt jelenti, hogy erőforrásokat, Something need doing? jellemzően aranyat tudnak szerezni, hogyha egy-egy épületet szétvernek, Your és command. úgy látom, hogyha ezt sikerül majd kifejleszteni, és ezt itt kell kifejleszteni, akkor ez nekik egy passzív képesség lesz. What do you want? Tehát minden alkalommal, amikor megütnek egy épületet, akkor aranyat szereznek What is belőle. it? Ready to work. I can do that. Yes. Your command, Master. Be happy to. Ready to work. Szerintem úgy lesz, hogy
az előzőekből okulva többet is fogok építeni, mint 10 darab Your command, gruntot, Master. és akkor a maradék 5-6 az majd itt marad még védeni a bázist. Work, work. Okie dokie. Inkább aranyat menjetek. Your Termelni, command. Your command, bányászni. Master. Vagy apukámmal annak idején mondtuk, aranyat banyászni. I'm here. Here. Work complete. Approaching. Research complete. Úgy látom, Chief. hogy most utóbb Soldier. az Your command, itt Master. van, és ő majd gyógyítani is tud. Zoltan. Ready to work. Sok minden olyan dolog, ami az eredeti Warcraft 2-ben nem volt benne, Be happy to. ezt a Warcraft 3 motorjával együtt Your command, beletették, Master. viszont úgy látom, hogy például ilyen What is dolgokhoz, it? mint Ready to work. ugye ez a Thrall Axefu, nem fogom tudni kimondani, szóval ez a bárda dobós csóka, ezt meg megtartották, úgyhogy Ready to work. úgy tűnik, Master hogy a Zoltan. készítők nagyon érezték a Warcraftnak a világát. Ami mindenképpen egy piros pont. Az meg pláne piros pont, hogy amúgy ez teljesen ingyenesen elérhető, Your command, letölthető. Master. All right. 1, 2, 3, 4. Yes. Tell Akkor me. egy ekkora számban már el tudunk indulni, a többiek meg itt maradnak bázis védeni. Here. Your command, Master. Approaching. És itt már torony is Troll. van. That camp must be nearby. All right. De hát itt számbeli fölényben van, I'm ready. már archer is van. Your command, Master. What is it? Your command. Yes. És nem olyan gyengék az íjászok egyébként, mint az ember várná őket, hogy gyengék lesznek. Igaz, hogy sok mindent nem tudnak tenni a gruntok ellen, de ahhoz képest egészen sokáig bírják. Tell me. Jó, hát ezt is verjük szét, Your command. és jön is belőle a pénz is. Azt nem látom, hogy mennyi. I'm here. Your command, Master. Yes. Ezt a gruntot What is eléggé it? leamortizálták. All right. Here. Ezek gnollok lesznek, majd esetleg I'm here. szét lehet verni őket. Approaching your command, Menjünk neki. Master. Zoltan. Gyertek ti is! Hülyék! Tell me. Moving on. Ezek se voltak benne egyébként az eredeti Warcraft 2-ben. Your command. What is Warcraft it? 3-ban viszont már igen. Approaching. Most ezt nagyon gyorsan csapjátok szét. I'm here. Ethan. Tell your command, Master. Ez pedig egy kis kaja. Ezzel őt föl tudjuk gyógyítani. Moving on. Yes. Zog. What is it? Igazából ennek nagy jelentősége nincsen. Bár lehet, hogy ebből is aranyat lehet remélni. Here. Most nem tudunk tovább menni, mert ott az út közepén All ilyen right. fagyott fa. Here. Itt pedig szerintem Murlocs. I hate these two-legged frog freaks. Ugh. What are ezek they ilyen doing béka here?
emberek Seems like these pests are a widespread nagyon plague of this hasonlóak a world. nagákhoz, Much like és the ráadásul még Draenor. hálót is vetnek I ki, see. így All the bénítva more az reason to ellenséget, de hálót exterminate azt én is tudok. Ez ugye most nekem azért jó, mert hogy ezáltal én szintet lépek, tapasztalati pontok által, és itt van egy gyógyító forrásnak, ez a lehető legjobbkor jött. Itt szépen automatikusan gyorsan föl fognak gyógyulni, és akkor legyenek még Your grútok. command? Ti pedig közben mehettek ide, és majd akkor itt Lockdown. randizunk. I am here. What is it? Az új képessége pedig Dalrendnek egy szintén Your passzív command, képesség, master. 10%-kal növeli az egységek mozgási sebességét, és 5%-kal a támadási sebességét, támadási arányt inkább. What is it? Oké, föl vagytok gyógyulva. Zoltán. Kíváncsi vagyok egyébként, hogy összesen command, mennyit lehet master. kijelölni. És akkor látom, hogy itt még vannak majd Tell me. emberek. Összesen ennyit lehet kijelölni. Yes, I am de here. Orcs! Here! Close the gate! Your command, master. most akkor intenzíven elkezdtük befálni őket. De még így is meg fognak fáradni. Your command, A kaput master. gyorsan be kéne törni, gyerekek. Utána az a tornyokat szétverni. Want me to survey? Van nyitok. I know our focus must be Zul'jin, but F. burning this place to the ground would greatly Már weaken még mind a Durham. kettő. You're right, Uta. Yeah. And the carnage would do well in covering our escape. See it done. What is it? Földgarat. Tehát, hogy mindegyiket Moving on. el kell I'm intézni. here. Na, ne végezzetek olyan munkát. Our yes is fine. Want me to survey? Nem jó. In my book, you're Illetve dead. baj, de most már akkor legalább a tornyokat szétverjük, Your command, és akkor master. őkkel még Your föl lehet command. majd támasztani. Itt. Zoltan. Yes. Chief. Chief. I hope I don't fail, Doomhammer. Your command, master. Observe. Your command. Abu, I'll cut Mehet your el head vissza. off. Ahhoz képest, hogy milyen számbeli fölényben vagyunk, hát nem muzsikálunk olyan We're being nagyon jól, attacked. de mondjuk, Beaton. azért, mert 16 és 22 közötti sebzése van, 4-es páncélja, nekünk meg 18 és 21 közötti sebzésünk, de csak 1-es páncélunk. Ja, így már értem. Yes. Yes. Ugye egy Black If that Sheep is nem my task. ártana. Want me to survey? És utok sem annyival erősebb ezzel a max 29-es sebzéssel. Your command. És az még nem derült ki, hogy őt hol lehet majd tréningezni, de szerintem Your előbb-utóbb ez command, is master. meg lesz. Megvárom, még a főhősünk visszatér a kedves egészségbe. Luktar. Tehát tulajdonképpen addig el is Sok-sok. mehetsz ide gyógyulni, mert Yes. úgyis baromi lassan gyógyulsz. És akkor Your command, master. most mint a boxoló, amelyiket padlóra küldtek, most fölállunk és szétcsapunk. I stand ready. I am here. Approaching. Chief. Oké.
Ez a gyógyforrás, ez nagyon gyorsan gyógyít, szerencsére. Yes. If that is my És task, akkor... Te your command, tulajdonképpen master. vissza is mehetsz, sőt te is menj ide gyógyulni, I am ready. és akkor így tudod I teljes observe. létszámmal What is it? menni. Here. És akkor most már Moving on. bosszum rettenetes. Your command, master. Gyepáljátok őket. For the Horde. Approaching. Te még kapsz egy bónuszt itt a páncélra. Tell me. Want me to Nem survey? legyen mi. Your command, master. Your command. What is it? Here. Go by 2012. Sotto. Elég durvát tettek ez a Guard Tower. I'm here. Tell me. Oké. Balra lámban. All right. Te Eat mondja, on. hogy van ez. Tehát te és te Approaching. mész gyógyulni. Your command. Sotto. Te jössz ide, Double. Yes. és tulajdonképpen ti mind jöhettek ide. Something need doing? Mert maximum I can do építek that. még egyet. És Your igazából command. Loktar. sokan kell, hogy legyünk. Nagyon sokan. What do you want? Ti pedig, akik Okie akkor dokie. gyűjtsetek fát. Work, work. Your command, master. Tell me. Moving on. Először rámegyünk a Yes. toronyra, ti meg rámentek az What is emberkészre. it? Here. What did we ever do to you? Work complete. Így ez meg kicsit ütemesebben megy. Ezt már szeretem. Sottos. I'm here. I'll carve you up, Chief. Loktar. Your Valahogy command, majd master. szét lehet verni Hammer. ezt itt. Közben nem mellesleg, meg pénzt is szerzünk az egészről. Greetings, Zul'jin. I am Rin Troll Blackhand of the Orcish Többszörök ez We elég have come jó. to deliver you to safety. Then we've Miket been is fooling your dad right back. Egyrésztről el tudja rejteni magát. Ez egyébként egy Night Elf Then we best tulajdonság, de get úgy tűnik, going. hogy most We ő will continue kapta this meg. conversation once you and your people are safe. Tud ilyen rovarrajt csinálni, ez a Frozen Throne-ban volt elérhető, és az egyik hős által regenerálódik, az mondjuk egy tipikus troll tulajdonság, és még egy kezdő sebzés, kezdő nagyobb sebzést is be tud tudni. És akkor itt vannak a trollok is. És igazából, hogyha nagyon akarnék, akkor ide jöhetnék is. What is it? A kevésbé szép része, de hát orkok vagyunk. Tell me. What is it? Nem kis gyerekek. Kemények, félelmetes orkok, akik mindjárt szét is verik ezeket a farmokat is. You want parrots?
és akkor majd őt is lehet fejleszteni, és akkor a végén majd olyan alakot tud ölteni, mint amilyet Illidan tudott. Jó, ez jó. Átvették egyébként a Warcraft 3-nak a varázslatait, a hősökre viszonyítva. Hát itt ők most egy kicsit sokan vannak. És ráadásul még ilyen nagyobb tornyokban is. Yes. Nagy csatának ígérkezik. De honnét fognak jönni? Approaching. I am ready. Here. We're being attacked. Zul'jin, Aha. always ready for Ja, war. szóval, hogy az lenne a feladat, hogy What you a want? trollokat Yes. eljuttatni. Your command, Chief. I am your command. Yes. Gyertek gyorsan. Ethan. I am A here. trollokat Zul'jin, always ready. Zul'jinnal az élen eljuttatni ide. All right. De akkor az valószínűleg, hogy csak úgy fog menni, hogyha visszafele megyünk. What is it? Akkor vegyétek fel a kesztyűt. Mesen így van. Approaching. És próbáljátok meg azt, hogy egyszerre egy-egyet váltok. Zoltan. Ti már mehettek is Tell ide. me. I am here. De jó sokan vannak. You will act. Your command, Master. The mighty will rule forever. Tell me. Ez nem baj, mert pont titeket kell megvédeni. What do you want me to? Akkor valószínűleg, hogy azt kell csinálni, hogy ahhoz, hogy ide el Your tudjunk command, jutni, Master. errefele kell kimenni. Ez egyébként, hogy keresztül lehet menni az erdőbe, ez engem annyira megkever. Must we mire ourselves with their blood everywhere? Jó, ez nem Sucks probléma. for everyone, friend. All races consider them pests. Even the elves and the humans. Ezeket itt szét lehet verni, meg ezek ilyen első-második Just szintűek. kill them! Kill them! Viszont itt majd vannak ilyen csúnyábbak is. Ethan! Build more pig farms! Yes? Még vannak Szóval, nekünk what is it? föltöltve gruntok. You got me? Tell me! És akkor úgy kéne ezt megoldani, What you want me to kill? hogy most I'm neki kell here. menni mindenképpen ennek. What you want? Közben ki is próbálom ezt, hogy néz ki. Még ezt is. Egész hatásos. Ez a förtelem ugye lassítani tudja. Meg úgy tűnik, hogy mindegyik ilyen minion lassítani tudja az ellent. Yes? De csak lassítja. De nem gyengíti. És akkor itt kell majd ezen keresztül verekedni magunkat. Zoltan! Te, Zog-zog! dog-dog. What you want me to kill? Zoltan! Loktar! Yes? Want me to survey? I am here! Mert igazából nem kell, hogy visszamenjenek a gyógyító forráshoz, mert forever! And we will stay around forever! Zoltan! You want axe? úgy látom, hogy Ethan! van egy passzív regenerációs What you képessége. want? Nem, a regeneráció az csak őrá terjed ki. A saját energiájára. What is it? Yes? Tell me! Your command? Akkor lehet, hogy jobb lenne, hogyha visszamennétek. Yes?
Yes, De I observe. Something need doing? mi pedig, ha lehet, még csinálunk ide egy pár farmot. Your command. Ethan. És gyertek még ide. Valami trükkel kéne élni, hogy ezeket kicsalogassuk. Edd meg még ezt a két Alright. hitelt, és Nordin szerintem always ő ready for war. Your command, master. ide be tud dobni egy nagyobb. The orcs are freeing the trolls! Stop them! Vannak, For the Yes. pedig átverekedve. What is it? Nordin always ready for war. What the? What is it? Az ellenség sorain. Your kind, master. Tell me. Csapjátok szét az íjászokat. Jó, Yes, nem jó, de nem is tragikus. double chief. Vissza. If that is my task. Your command, master. Zoltan. I am ready. What you want? I am here. The money been around forever, and we gonna stay around. Moving on. Your command, Erre kell master. akkor menni. Itt még lesz egy I pár am here. ember. Something need doing? És meg tudom termelni az What utánpótlást. you are? You got me? Yes. Your command, master. Tell me. You want ants? The money been around forever. Your command, Stay master. around forever. Jó. Ezt már jobban Want me to szeretem. survey? Your command, master. What is it? I am here. What you want me to kill? What you want? És itt vannak What is régi it? barátaink, a farkasok is. De ez talán már a kisebbik része. Your command, Ezek egy negyedik szintű farkas, de ha ennyien rámennek, akkor You want esélye ants? sincsen. Mondom, ha ennyien rámennek, Tell me. vegyétek őket Nordin körbe. always ready for war. Ethan. Zoltan. Jöhetsz vissza. You want axe? I want Okay. ice. Here. Nagyon You jönnek. want tell me. I'm here. Yes. The money been around forever. Tudok mit Stay csinálni. around forever. Ott a számbeli fölény. What you want me to kill? What is it? Moving on. Ugye az a lényeg, hogy az új ne veszítsük el, Your command, master. mert akkor buktuk a küldetést. Yes. I can do that. Work, work. Your command, master.
Okidoki, your command. Éjtad. Szattad. Talán most már elegen lesznek. Elvileg itt már nem lesz Tell nagyobb me. támadás, bár I'm here. úgy tűnik, hogy most már itt vagyunk a másik bázisnál. All right. What you are? Zul'jin. Thank the Lord. He's alive. És akkor élénken érdeklődnek a trollok, those greenskins that accompany him. hogy vajon kimentette meg a mesterüket. Zul'jin always ready for war. És a papok rögtön el is kezdik gyógyítani. Júj. Ez egy klasszikus Warcraft 2-es szignál volt. Now Piros that we are pont. safe, we can continue our conversation. On behalf of the forest trolls, I thank you for your help. The elves of Quatalas are our eternal enemies. In ancient times, they ravaged our empire with the help of the humans, and now history be repeating itself. Those mongrels were going to take me to Quatalas and put me in a cage for all the world to see. You are a mighty warrior, Zul'jin. We will protect your people and bring ruin to all your enemies. In return, you will provide us with your finest scouts and warriors. Welcome to the Horde, Zul'jin. It'd be good to be here, Red Black Hat. És akkor ezzel Zul'jin is csatlakozik a hordához. Második pályát is sikerült megnyerni. 82 öltünk meg. Ezzel pedig az első színnek a felét, az első két pályát teljesítettük, úgyhogy ez lett volna a pénteki stratégiák. Köszönöm szépen a figyelmeteket, ha tetszett ez a videó, akkor ne felejtsetek el kommentelni, lájkolni, illetve feliratkozni a csatornára. A jövő héten újabb 2 Warcraft pályával jövök, és utána pedig visszatérünk a Dűnéhez, a Harkonnen házat fogjuk vezetni. Mindenkinek szép hétvégét, és lehet, hogy holnap még érdemes benézni az Andrews City Live csatornájára, hiszen újból reszombat, és egy újabb nosztalgia tartalom lesz. Sziasztok!